A gonosz fekete lovagok azt hiszik, hogy megszerzik a sárkánykastély kincsét. Útjukat állja a sárkánylovag és barátja a varázsló titkos fegyverével. Nehéz a harc. Csak két. Nem, csak egy lovag jut el a kincsig. Segítség! A sárkány! Rákóczi Ferenc vagyok, Pápáról. Én pedig ifjabb Rákóczi Ferenc. Mi is a doktor urat várjuk. Tudják, jön a doktor úr. Közérzeti magazin. Lupi Louie, a gépen megvadul, irányíthatatlanul. A játék neve Lupi Louie, a csirkelopó csirkefogó. Pöcköld vissza a levegőbe, meg ha minden csirkéd elijeszti, vesztették. Lupi Louie, az égben röpködök, kis csirkéket üldözök. Lupi Louie. Jovi, Jovi, Jasper, egy kutya a gyerek. Hello! Sziasztok! Megjelent Paprita legújabb kazettája. Maci-baci, nagyon jól működik a televíziód. Most... Jaj! És ne a képernyő felé tüsszög, hanem erre befelé, és szólj előtte, hogy az orrodhoz tudjam tartani, és a szádhoz a zsebkendőt. Na, és most pedig a telefont nézzük, mert miközben az előző kisfilmünket láttuk, már érkeztek a telefonhívások. A telefonhívásokban már kérték a gyerekek, hogy legyen Maci-baci házában. Mi legyen ott, Orsi? Mit kértek, hogy mi legyen benne a házban? Ja, szék, asztal, igen. Akkor a házimanók, vigyétek be az asztalt, széket, és kezdjétek berendezni a Maci-baci házát. Házimanó, te nővér, hány jelünk érkezett már? Na, ezt nézd meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hopp, és még egy új hívás. Halló, jó napot kívánok. Péter vagyok. Ki vagy? Fogarasi Dóra. Fogarasi Tímea. És Dóra. hát most már értettem. Dóra. Fogarasi Dóra. Ajándékot jelent a neved magyarul. És Dóra, hol laksz? Bajos utca 26. Dunaharaszti. Dunaharasztiban laksz. És mi a jeled? Alma. Alma. Te maradj, most már Dórával beszélgetek. Itt maradjál szépen. És Dórikám, Maci-baci házába, tudod, ez a náthás mackó, aki nem tudja azt mondani, hogy Maci, hanem mindig azt mondja, hogy Baci! Most én beszélek. Mit javasolnál, hogy... Játékokat vigyen. Játékokat? De egy játékot mondjál. Babát. Babát. Rendben van, fiú vagy lány baba? Nyuszit. Nyuszi baba legyen. Nyuszi legyen. Köszönöm Luffy. szépen. Nyuszi? Luffy. Ja, Luffy. Azt hittem, hogy nyuszi, akkor egy Luffy lesz, amin nyuszi lesz rajta. Viszont hallásra, köszönjük a hívásodat. Köszönöm szépen, csókolom. Szia! Maci-baci, lesz léggömböd is, tudod, luftballon németül, már úgyis tanulunk. Maradj! Mondom, hogy ne a képernyő felé tüsszök, hanem erre felé. Várj, mert most megint csörög a telefon. Jó napot kívánok, Péter vagyok. Halló? Halló, ki vagy? Göde Gergő. Gergőkém. Milyen szép neved van. Gergő, hol laksz? Ülő. Üllőn. Most ülsz vagy állsz? Ülő. Ülsz. Gergőkém, és mi a jeled? Vödör. Vödör? Abban volt a csúnyítópor, 2 hónappal ezelőtt az égből pottyant délelőttben. Valkó Péter és édesanyja csúnyítópora. És mondd, hogy milyen tárgyat javasolnál, vagy valamit, amitől otthonosabb lesz Maci-baci háza? Bútor. Bútor. De milyen bútor? Szekrény. Szekrény. Legyen egy szekrény. És lógatós szekrény legyen, vagy pedig polcos szekrény? Polcos. Polcos szekrény, amire könnyet is lehet tenni, meg Igen. ruhaneműt is. Köszönöm, Gergő, a telefonodat. Viszont hallásra. Csak. Na most már lesz szekrényed, és hű, de csörög a telefon. Te fogd meg a zsebkendődet rendesen, így szépen, aztán tartsd az orrod elé. Jó napot kívánok, Péter vagyok. Ki vagy? Olasz Katalin. Katikám, hol laksz?
Budaörsön. Budapesten, és melyik részén? Pesten vagy Budaörsön. Budaörsön? Igen. Az közel van Budapesthez, és van kertetek? Igen. És melyik fát szereted a legjobban a kertetekben, amelyik milyen gyümölcsöt terem? Dió. Diófa, Dió még megy. meg a meggyet is, én is szeretem. És mi a jeled? Halacska. Micsoda? Halacska. Hal, halacska. Ilyen jel még nem is volt talán. Házimanó volt már haljel? Még nem volt. Hát most raktad ki. Hát akkor húzzál be mellé egy vonalat. És mondd, hogy milyen tárgyat, ajándékot szeretnél, hogy tegyünk be Maci-Baci házába, amitől otthonosabb lesz. Rádiót. Rádiót? Az nagyon jó. A televíziót én már adtam neki, akkor most lesz egy rádiója is. A rádiót már szerelik is a házimanók. Viszont hallásra. Viszont hallásra! Psz, te ne beszélj most bele, mert csupa bacillus vagy. Folyjuk ki az orrodat. Így. Szépen. Na most megint csörög a telefon. Na, jó, fölvelted, most már mindegy, most már én is meg fogok fázni, úgy látom. Halló! Akkor Jó napot kívánok, szervusz! Ki vagy? Balázs. Balázs. Hol laksz? Budapesten. Budapesten, Budán vagy Pesten? Budapesten. Budapesten. Te mind a két helyen laksz. Budán is, meg Pesten is laksz. Egyik lábad a Duna egyik oldalán, a másik oldalán. Te óriás vagy, Balázs? Nem. Kiscsoportos, középsős vagy nagycsoportos vagy? Középső. Középsős? Igen. Hát egészen olyan voltál, mint egy évvesztes nagycsoportos. Azt hittem, hogy te óriás vagy. És mondd, hogy mi a jeled? Lombosfa. Micsoda? Lombosfa. Rendőrfa? Lombosfa. Ja, lombosfa! Aha, az agyó már rendőr el tud bújni a lombok közé. Azért értettem úgy, hogy lombosfa. Tehát rendőrfa, illetve milyen? Lombosfa, melyikbe el tud bújni a rendőr, hogy elkapja azt, aki lopni akarja a gyümölcsöt a fáról. Te is mondd, hogy milyen tárgyat javasolnál Maci-Baci házában? Ágyat. Az nagyon fontos, egy jó ágy. Te szoktál még délben aludni, kora délután? Hát, hogyha óvodában vagyok. Ha óvodában vagy, otthon nem kell. Akkor az óvodában jó alvást kívánok, most pedig viszont hallásra.